Neked mi volt az első pozitív tapasztalatod ugye a Forever termékeivel? Termékekkel? Hát az első igazán komoly tapasztalat az a páromnál volt, a Freedommal és a Hyaluron kapszulával. Elég komoly izületi problémái voltak, és két és fél hónap leforgása alatt teljesen megszűntek a problémák, és azóta is folyamatosan fogyasztja a terméket. Úgyhogy Kattogás, vagy mi volt ez? Mi az, hogy izületi probléma? Hát gyakorlatilag mikor leült, akkor alig bírt felállni, reggeli felkelés az nehezen ment, legugolni nem tudott, könyöke is fájt neki, úgyhogy golfkönyök, teniszkönyök, igen, csak jóra sikerült a dolog nála, és ezek most teljesen megszűntek. Aztán zöldségtabletta és lén vércukorszintet tudott csökkenteni 12 és 13-asról most a 6-ra, ezt le tudtuk szorítani. Ez is szintén egy ilyen 2-2 és fél hónap leforgással lett. Nálam testsúlycsökkentést eredményezett, aminek nagyon örülök. Emésztésem marha jó. Szabad a számokat, hogy milyen testsúlycsökkenésről beszélsz? Hát egy 4 kiló. 4 kiló, hát most ezt pontosan nem tudom, hogy mennyi idő volt, de hát elég gyorsan. Nekem volt egy minimális trummám, az is visszahúzódott, szintén az zöldségtablettának az eredményeképp. És hát még sok mindent használunk, a halolai kapszulától kezdve, a C-vitamin, A-beta-ker, a hajhullásomra nagyon-nagyon jó. Megerősíti a hajamat, kevésbé hullik, hát és órákig tudnék sok mindenről mesélni, úgyhogy abszolút pozitív minden, de ami nagyon-nagyon nagy öröm számomra, hogy a páromnak ez az izületi probléma az megszűnt, illetve a környezetünkben, akiknek ajánlottuk, szintén már első hónap után eredmény volt. Nagy dózissal, mindenkinek úgy javasoltuk, és bevált. Még hálásak is. Én köszönöm.